középiskolától, s azután a sok unalmas órától. Valaki mondja meg, kinek kell innen, valaki mondja meg, kinek nem. Valaki mondja meg, ki a élet, milyen az íze az élet vizének. Valaki mondja meg, a hosszú évek miért tűnnek úgy, mint egy pillanat. Valaki mondja meg, mi az, hogy elmúlt, valaki mondja meg, hol maradt. Megpróbáljuk megérteni a természet szavát, de ahány ember, annyiféle csodálatos világ. Mindannyian mások vagyunk, bár egyre másban hasonlítunk. Mindannyian mások vagyunk,